Itt a képen egy kicsit kinagyítottuk a Himaláját, ott felül az a Hupli. Képzeljük el, hogy fölmásztam a Himalája legesleg tetejére, vittem magammal több ilyen ásványvizet, és elkezdem ezeket haigálni. Hát itt, hogyha most ezt elengedem, akkor ugye leesik, mert alatta van a föld, és vonza a kutyakötelesség esni a föld felé, de ha nem lenne itt a föld, és úgy dobnám el, akkor nem kóvályogna össze-vissza, egyenesen menne, ezt a kezdősebességét, ezt a lendületét megtartaná. Fizika órán van, aki már szajkozta is, hogy egyenes vonalú, egyenletes mozgás, ugye erről szól. Ha nem lenne itt a föld, akkor ez egyenes mentén, egyenletesen haladna. Hát ha visszateszem alá a földet és úgy dobom el, tessék elképzelni, először is eldobtam, kutya kötelessége arra felé menni. Na jó, de hát képzeljük el, hogy eszébe jut a gravitáció, akkor azt mondja, hogy jó, most eszébe jutott a gravitáció, pottyanak egy kicsit. Mivel alatta van a föld, ugye muszáj zuhanni neki. De adtam neki lendületet abba az irányba, muszáj arra felé menni, megint eszébe jut a gravitáció, megint esik egy kicsit, megint megy arra, megint zuhan, és itt tovább. Ugye nem ilyen lépcsőzetesen csinálja, egyszerre csinálja mind a két mozgást. Hát persze, ha nagyobb sebességgel dobom el, akkor az alatt az idő alatt, amíg leesik, messzebbre jut. Még nagyobb sebességgel még messzebb fog leesni. Hát akkor most dobálódzunk a Himalájáról, vittem sok ilyen üdítőt, és először egyet eldobok viszonylag kis sebességgel, az ott esik le a közelben, mondjuk még valahol Kínában. Akkor a következőt még nagyobb sebességgel messzebbre hajítottam, átesett Oroszországba, azt hiszik szeretett csomag a kínaiaktól. A rákövetkezőt még nagyobb sebességgel akár haza is dobhatnám Magyarországra. Hát mi ez nekem? Itt az erő, itt az izom, pásztorozött tejet iszom, bár jó szeretem a kecsketejet. Na akkor eszem még egy kis bajai házi töpörtyűt, még erősebb leszek, még nagyobb sebességgel még messzebb dobom el, aztán zabálok még egy kis disznósajtot, meg egyéven disznóságokat, most már marha erős leszek tőle, akkor jó, áthajíthatnám a föld túlsó felére is, de ha elég nagy sebességgel elhajítom, akkor körbeesi a földet. Kérem szépen, ez a pontos kifejezés, hogy körbeesi a földet. A fiatalembert hadd kérjem meg, segítsen nekem, legyen szíves, jöjjön ide, szükségem van a fejére, a sajátom nem elég. Most akkor az ő feje lesz a föld. Nézzen erre, és merevedjen be. Tudjuk, hogy mozog a föld, különösen Galilei óta, de most nem mozogjon. Itt a Himalája. Ugye, most visszafelé mutatom, kis sebességnél, de akár vissza is mehetnék oda. Kis sebességnél még közel esik le, nagyobb sebességnél távolabb, még nagyobb sebességnél még távolabb, van, amikor átesik a föld túlsó felére, és ha elég nagy a sebessége, körbeesi a földet, én félrehajoltam, a föld mesterséges holdjává vált. Most mindenkinek fölteszek egy csalafinta kérdést, gondolkodjanak el rajta, esik-e közben a föld felé? Nem kell válaszolni hangosan, csak gondolkodjanak el rajta. Van, aki bejön a csődbe, abból indul ki, hogy hát mindig ugyanolyan magasan van, tán csak nem esik. Na de kérem szépen, alatta van a föld? Alatta. Vonza? Vonza. Működik a gravitáció, kutya kötelesség esni a föld felé. Emlékeznek rá, mikor az ásványvízen mutatom, hogy megy oldalra esik, megy oldalra esik. Itt is részletezhetném, megy oldalra esik a föld felé, megy oldalra esik a föld felé, megy oldalra esik. Jó, hát nem ilyen cikcakba csinálja, egyszerre csinálja mind a kettőt. Köszönöm szépen, tapsoljuk meg, jó feje van. Körbe esi a földet. Ez a precíz kifejezés, mivel állandóan zuhan a föld felé, körbe esi a földet. Hogyha ezt megértették, akkor megértették, hogy működnek a mesterséges holdak, űrhajók, űrállomások, űrrepülőgépek, hogy működnek az égitestek. A hold is ugyanezt csinálja. A hold is, képzeljük el, hogy itt van a föld, itt van a hold. Hogyha csak úgy egyszerűen elengednénk a holdat, ha nem mozogna, akkor ugye lepottyanna a földre, meg a föld is elmozdulna a hold felé, kevesebbet, mert nagyobb. Igen ám, de hogyha nem lenne gravitáció, akkor a hold az adott sebességével egyenesen mozogna, egy idő múlva annyira eltávolodna a földtől, hogy már nem is láthatnánk a holdat. A hold kétféle mozgást végez egyszerre. Megy oldalra, közben zuhan a föld felé.
megy oldalra, zuhan a föld felé, megy oldalra, zuhan, és így tovább, egy hónap alatt, majdnem egy hónap alatt körbeesi a földet.